jött az első birkózóvál ötleteitek? Igazából nyakunkon volt a báli szezon, és gondoltunk rá, hogy ez egy jó alapot adna arra, hogy bulizzunk is egyet együtt, itt azért a nagy többség ismeri egymást, együtt szurkolunk a gyermekeinknek a versenyen, és az egyesületünknek is gyűjtsünk, amit a gyermekeinkre fordítunk. Mennyien jöttek el? 110 fős a terem, ennyiben maximalizáltuk az eladható jegyeket, és ezt ki is töltöttük, igazából 4 nap alatt adtuk el a jegyeket, úgyhogy várakozásainkon felül már most arra kinőttük a termet, és jövőre nagyobban gondolkozunk. Nektek mióta sportol a gyerek? Az én kisfiam 8 éves, és 3 éve járunk birkózni, és azt mondhatom, hogy a legjobb döntésünk volt, amikor az első edzésre lementünk. Mennyire nehéz birkózó gyerek szülőjének lenni? Nem gondolom, hogy nehezebb, mint más gyermekszülőjének. Én magam is sportoltam válogatott szintig, viszont teljesen más irányba, és amiben nekem nagyon bele kellett nőni, az a küzdősport szelleme, hogy itt egy az egy ellen, tehát hogy azt végignézni, hogy a gyerekemet effektív bántják, ez nehéz volt az elején egy versenyen. Kicsit a bál jótékony céljairól, mire megy majd a bevétel, illetve milyen licitálás lesz? A bál teljes bevételét az Egerváros Birkózó Sportjáért Alapítvány számlájára utaljuk, és ebből a birkózó utánpótlás, gyerekeket, versenyekre utazás, edzőtáborozás, ez kerül támogatásra. Nem titkolt cél egyszer majd egy egyesületi buszvásárlása, ami nagyon tehermentesíteni a szülőket a versenyekre járás logisztikája alól. És igen, lesz már egy jótékonysági licitünk is, ahol a Lőrinc Tamás olimpiai bajnokunk aláírt meze kerül kalapács alá, amiben a világbajnokságot nyerte. Az egyik díszvendég a mostani első egri birkózóválnak, mint olimpiai aranyérmes. Hogyan fogadta a felkérést, és milyen lehet ez a bál? Nagyon örültem a meghívásnak. Remélem, hogy jó hangulatú bál lesz. Régi sporttársakkal együtt vagyok, úgyhogy én biztos jól fogom érezni magamat. Mennyire gyakoriak az ilyen ünneplős események, mennyire jó versenyen kívül találkozni esetleg a korábbiakkal? Hát azért vannak ilyen események, vidéken több, de ugye a szövetségben is, meg minden klubban van ilyen esemény, de kimondott így bál, ez azért kevés helyen van. Ugye tavaly volt az olimpia, milyen tanulságokat lehet leszűrni ebből, akár az egrieknek, akár a magyar birkózó sportnak? Hát ugye az olimpia az a csúcsok csúcsa, és hiába 2 világbajnokkal mentünk oda, sajnos mind a ketten lecsúsztak a dobogóról, úgyhogy ez most így sikerült, reméljük 28-ban lesznek majd érmeink, úgyhogy ezért dolgozunk, ebbe bízunk. Fradinál milyen munkát tesznek majd bele a következő években? Hát van 3 olimpikonunk, aki esélyes arra, hogy kijuthat a 28-as olimpiára. Megteszünk mindent, hogy kijussanak. Emellett persze a fiatalokkal is foglalkozunk, és a 32-es, 36-os olimpiára is készítsük a versenyzőket. Milyen jó tanácsokat ad majd most az itteni egri fiatal sportolóknak? Hát mindenképpen szeressék ezt a sportot, legyenek alázatosak, ne hanyagolják az edzéseket, és aki keményen dolgozik, az előbb-utóbb meg tudja valósítani az álmait. Birkózóbálon vagyunk itt Egerben. Milyen ötletnek tartod ezt a kezdeményezést? Szerintem ez mindenképpen egy nagyon jó ötlet, hiszen itt az egri birkózást szerintem megéri népszerűsíteni, mivel nagyon jók vagyunk utánpótlásba, és szerintem ez nagyon jó, hogy itt így ezt megszervezték a szülők, biztos vagyok benne, hogy nagyon jó lesz.